Dam, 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 dam. Nacho. Ez egy chips. Szalonna sült krumplival. Hülye vagyok én. Vagy kicsi, vagy bolond. De azért meg kurva nem vagyok. Hoppa. Hoppa. Na. Nem egészen pompázik a kettő íz, ezért csak a szalonnát fogom megenni. Jó. Egyszerű, sima étkezés. Lehet, hogy el fogja rontani a gyomromat. De... majd meglátjuk. Mi lesz a végén. Most nézem, hogy holnap 3-a lesz, és Nelly és Kornél névnapja lesz. Tudjátok ki az a Nelly? Oh, it is a Nelly. Nem tudom, hogy van, de úgy nagyon jó szám. A legjobb bulia. Azt írjátok, de és az elsőre menjetek. Írjátok, vagy nem, írjátok, 15 éves vagy, és akkor kiadja azt, hogy szinti, és menjetek rá, és nagyon jó szám. Mert ugye neki Nellynak hívják, a Nellynek hívják az anyját, és az apját meg Dumpinak. Tehát keressetek rá, mert valami nagyon jó szám. És hol van? Ezért. 5. hó 20. hetén, 5. hó 18-án, az év 20. hetén pedig Alexandra és Erik nap lesz. Nekem ez a szalonna, meg ketchup, meg majonéz, ez valami nagyon jó íz. Tényleg, ez nagyon finom, és már előre bocsánatot kérek, ugye itt voltak sürgések, forgások, ugye azért nem tudtam videót csinálni, ahhoz képest, hogy hány óra van. Én 3:30-kor tettem föl egy videót.
Ma, és ma nem most. De bazdmeg ez ma vacsora se. Mert 4-kor kell a vacsora, nem? Nem 4-kor az uzsona, hát... Na, akkor már elmúlt a vacsora idő, mert már 6:30 körül lehet. Nem tudom én. Most ez volt ma Henrik és Luisa nap van ma. Tegnap meg Albin és Albina nap volt. Ó, és hétfőn pedig Antónia nap volt. Na kérem szégyen. Mit csináljunk? Jaj. Na. Jobbet nem is eszek már. Egy. Telizabáltam magam. 2 meg na, 2 meg tehát el fogja rontani a gyomrom, de hát ennyi lettem volna.